Jó napot kívánok, Glöckner Attila vagyok, a bátaszéki Glöckner János a Német Nemzetiségi Kultúra Megőrzésének Lovagja Alapítvány kuratóriumának elnöke. Idestova 4 évvel ezelőtt, 2012-ben hoztuk létre az alapítványunkat, édesapám Glöckner János emlékének és munkásságának megőrzése céljából. Célunk, hogy azokat az embereket, akik a német nemzetiségi tánc és zenekultúrával foglalkoznak, összefogjuk egy csoportba, egy csapatba, és azt a tánckincset, amit édesapám koreografált, illetve a mi gyűjtéseiből embereknek, csoportoknak megtanított a megyében, országban, ezt tovább vigyük, ne hagyjuk ezt a kincset elveszni, és a német nemzetiségi hagyományokat ezzel megőrizzük és tovább vigyük. 2012. áprilisában, Glöckner János születésnapján, április 28-án volt az első emlékfesztiválunk, amelyet korábban évenként, 2014-ig évenként, majd 2014 után minden második évben rendezünk meg, és meghívunk olyan csoportokat, akik valamilyen formában édesapám munkásságával összetartoznak. Fellépő tánccsoportjaink a Mórádi Német Nemzetiségi Néptánc Együttes, a Német Kéri Német Tánccsoport, a Györkényi Glöckner János Tánccsoport, a bátaszéki Heimat tánccsoport, aztán a Glöckner János Alapítvány tánccsoportja, a Heimat Icirik-Picirik óvodás és iskoláskorú gyerekek csoportja, két különálló csoport. Ezen kívül részt szoktak venni a Várdombiak. Döntése alapján a Glöckner János Alapítvány által felajánlott közönségdíjat a Glöckner János Alapítvány tánccsoportja nyert el. Bronz fokozatát a Glöckner János díjnak, melyet az elmúlt évben hoztunk létre, és idei évben kerül először odaítélésre. A bronzfokozatot a Glöckner János tánccsoport Györkönyből. A zsűri külön díját nagy tanakodás után végül is a bátaszéki Heimat táncegyüttes nyert el.
a Glöckner János díj ezüst fokozatát a Német Kéri Tánccsoport nyerte. Végül az utolsó, az első, az aranydíjat, a Glöckner János díj aranyfokozatát a Morányi Néptánc Együttesnek. Ifjúszív tánccsoport összefüggéséről hadd beszéljek néhány szót. Az Ifjúszív jelenlegi két vezetője, Gál László és Gáni Hofcsik Dóra. Ők a Morányi tánccsoportban és valamilyen szinten a Bátaszéki tánccsoportban is a Heimat kor előd csoportjában alapító tagok voltak. Majd aztán jó néhány évvel később önállóan édesapám segítségével az Ifjúszív Tánc Együttest alapították meg, és azóta is 27 év óta azt vezetik. Ennek a csoportnak a jelenlegi alapítványunkkal, illetve munkásságunkkal, tevékenységünkkel összefüggésben annyit mondhatok el, nem Glöckner János koreográfiáit táncolják manapság, de tekintve, hogy a két vezető hozzátartozott ehhez a gárdához, meghívott vendégtánccsoportként lépnek fel mai napon, és léptek fel két évvel ezelőtt a legutóbbi Glöckner János fesztiválon. Édesapám elsősorban német néptáncok koreográfálásával és tanításával foglalkozott, de fiatal korában tanított magyar táncot is, táncolt magyar tánccsoportban, már katona ideje alatt is egy honvéd tánccsoportot hozott létre, szervezett, tanított, és hát ezzel összefüggésben a magyar tánc is létjogosult a rendezvényünkön, tehát ilyen összefüggésben szerepel az Ifjúszív Tánccsoport egy palotás tánccal, ami a gála estén kerül majd bemutatásra.